Hello és üdv! Ismét egy műbőr pénztárcát mutatok be. Ezt sem bontottam ki még. Ez is a német Amazonról van. És így néz ki. Szerintem egész jó pofásan néz ki, és ráadásul olcsó is. Amit kell még róla tudni, hogy ez is RFID blokkolós, és nagyon vékony. Tehát itt kívül van 3 kártyatartó rész. Aha, kicsit összeragadt volna. Itt van egy ilyen rész, ilyen zsebszerűség. Itt is van 2 kártyatartó rész. Ez egyik egy ilyen áttetsző. Ezeket nagyon nem tetszik, nem tudom mi értelme van ennek. Áttetsző. Illetve persze tudom elvileg, hogy látod, hogy mi van benne, de amúgy is tudod, a gyakran használt kártyákat tudod, hogy hova tetted. Itt is van egy ilyen zsebszerűség, illetve itt van egy ilyen rész. Amiben feltételezem, hogy KP-t kell beletenni. Tehát ebből látszik egyébként, hogy pénzérméket sehova nem tudunk tenni, mert az biztos, hogy nem marad benne. Sajnos. Cserébe viszont olcsó, tehát kevesebb, mint 8 euró, olyan 7,5 euró körül volt. Persze önmagában nem érdemes megvenni, mert még egyszer ennyi a szállítási költség. Egyébként a linkét majd lebeteszem a videó leírásába, hogyha mégis csak meg akarod venni. Cserébe viszont tényleg olcsó, tehát olyan 3000 forint körül van, de nézzük is meg, hogy tudjuk ezt használni. Tehát ide teszünk mondjuk egy kártyát, vagy 2, nézzük csak, 2 is simán befér. Ide is tehetünk mondjuk 2, egy kicsit nehezebben megy bele már 2. Ide, ez mondjuk jó, hogy itt van, ki tudjuk tolni. Itt meg ezzel tudjuk kitolni. Nyilván a többit ezt nem tudjuk kitolni, azt hogy kézzel kell kihúzni. A feljebb levőket. Így. Akkor ide tehetünk még valamit, ide tehetünk még valamit. Tehát eddig 3, meg 4, az 7 kártya, ugye? Ami jó, hogy ide tehetünk bármit. Tehát blokkokat, mindenféle papírfesznét, feljegyzéseket, ugye ebbe a 2-be, és akkor még itt van ez a rész. Nézzük meg, hogy hogy fér bele a papírpénz. Tehát így nem. Így viszont igen. Tehát ketté hajtva simán befér a papírpénz, ami tök jó. Szóval célszerű itt hordani a papírpénzt, és akkor ide még bármit is tehetünk. Hogyha ide tennénk papírpénzt, az hogy néz neki? Kicsit kilóg, de még így is elfér. Próbáljuk ki, hogy jóval több papírpénzt teszek bele. Tehát ez azt hiszem egy 13 bankjegy, így ezek így együtt. Nem, ha nem okoz problémát, tessék, szépen benne marad. Nyilván így már sokkal jobban, a kártyák sokkal jobban tapadnak benne, de azért nem vészes, tehát még simán ki lehet őket húzni, tolni, stb. Úgyhogy ez így néz ki. Igazából ezzel sokkal többet már nem is tudunk csinálni. Ugye, még ha akarunk, beletehetünk ide pár dolgot. Ha így nem, de így bele tudunk tenni még. Tessék így 7, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bankkártya van benne, így meg 10. Tehát ha valakinek kell egy olyan minimalista pénztárca, ami olcsó, könnyű, mert ez nagyon könnyű, vékony. Kicsit nagyobb, mint mondjuk egy ilyen fém pénztárca, egy is típusú fém, tehát nem is olyan kicsit, jóval nagyobb. Itt viszont vékony marad, tehát vékonyabb marad, mint egy RIS típusú pénztárca. És ugye ha ezt megtömjük 10 kártyával, meg ennyi KP-val, ez azért jóval vastagabb lesz, és könnyebb is. Egy hagyományos pénztárcához képest azért kisebb, meg vékonyabb is. Hát igazából csak magasságban kisebb egy picit, viszont
látható, hogy ez megtömve is vékonyabb, mint a hagyományos pénztárca üresen. Tehát ez sokkal jobban elfér zsebben, bele tudjuk csúsztatni bármelyik zsebünkbe. Hogyha kevés KP van nálunk, meg csak 2-3 kártya, akkor igazából nagyon vékony marad, alig tűnik fel. Szóval ilyen szempontból sokkal kényelmesebb valószínűleg hordani, és biztos sokkal kényelmesebb hordani, mint egy ilyen nagy pénztárcát. Így ilyen célra nyugodtan tudom ajánlani, mint egy buliba járós kis pénztárcának például koncertre elmenni vele valahova, ahol tényleg csak pár bankjegyet akarunk magunkkal vinni, meg egy-két kártyát. De szerintem arra tökéletes. Viszont hétköznapi tárcának, mindennapos tárcának nem használnám, mert nem tudjuk sehova se tenni a pénzérméket, vagy egyéb dolgokat, például kulcsot, vagy ilyesmi. Az ugye megoldott a RIS típusú pénztárcáknál is extra coin tray-jel, vagyis pénzérme tartóval megoldott, illetve azért vannak olyan minimalista pénztárcák, ahol ugyancsak megoldott ez, mert bőrpénztárcák is, ahol van egy kis érmetartó rész. Esetre ez volt ez a minimalista pénztárca, ami egyébként Finti Flat Walletnek hívják. Azt el is fejtettem mondani, hogy mi a márkája. Mindenesetre a webshop elérhetőségét beleteszem a videó leírásába. Köszönöm, hogy meghallgattál. Szia!